Üdvözletem! Ebben a videóban a Jungle Holocaust című kannibálos filmről, tehát nem a kannibál holocaustról, hanem a Jungle Holocaustról szeretném nektek beszélni, úgyhogy vágjunk is bele! Ezt a filmet Ruggero Deodato rendezte, akárcsak a Cannibal Holocaust, de a Cannibal Holocaust előtt megrendezte a Jungle Holocaust című kannibálos filmet. Ezt a filmet én személy szerint nem tárolom a gyűjteményembe, ez nincs meg nekem. Viszont meg szerettem volna nézni, és fenn volt YouTube-on, ami külön érdekes, mert hogy olyan dolgokat képesek sokszor letörölni a YouTube-ról, hogy fogom a fejemet. De hogy ezt a filmet, ez érdekes, hogy felmaradt, remélem nem fogják törölni azért, mert hogy én ezt most a videót megcsinálom. De hát ebben azért van nemi erőszak, van úgymond állatgyilkosság, gór is, kanibálok, minden, ami létezik, ami mondjuk, na, ez a kanibál filmeknek az ismertető jegyei, és ebben a filmben minden benne van úgy szintén, mint mondjuk a leghírhettebb a kanibál holokauszba, vagy a Feroxba. És hogy említettem, ugye Deodato, Ruggero Deodato rendezte, aki talán hát az biztos, hogy a leghíresebb a Lenzivel együtt, az Umberto Lenzivel a kannibál zsáneren belül, ők kettőjük azok, akik a leghíresebb filmeket csinálták ebben az alműfajban. És igazából a sztori arról szól, hogy van egy fiatalember, aki az őserdőben repül, olajfelfedezés céljából szeretne olajat találni, hát azt nem fog találni, kannibálokat viszont igen. Maga a pilóta, hogy vezeti a repülőgépet, nyakaja a J&B whiskyt, amit már párszor a csatornámon meg lett említve ez a whiskyfajta, ami ugye sok-sok olasz filmnek ugye a disztribútor, ott az olaszoknak volt ugye ez a célja, hogy reklámozzák ezt a whiskyt úgy, hogy ugye pénzt adtak a filmeseknek, hogy beletegyék. Az olasz disztribútor ugye beletette a filmekbe, ugye fizetett jó kis suskát érte. Tehát itt is előkerült a whisky, én amúgy mindig imádom, hogy ezt láttam az olasz horrorfilmben, egyből lesz egy ilyen tök jó hangulatom, általában dzsálóba szokott ugye benne lenni. És ugye berepülnek ugye az őserdőbe, ahol egy elég szerencsétlenül érnek földet, valamennyire meg is sérül a repülőgép. És hát mi történik, hát ugye az éjszaka kannibálok megtámadják őket és elrabolják, hát nem mindegyik ők éri túl. Ezt elárulom, egyébként a filmben feltűnik Ivan Rasimov, aki nem főszereplő ebbe a filmben, de például benne volt az Eaten Alive-ba, vagy The Man from the Deep River című kannibálos filmben, illetve Mimi Lai, úgy szintén, aki a Man from the Deep River volt Ivan Rasimovval, és Ivan Rasimov, mert Mimi Lai ugyanúgy benne volt az Eaten Alive-ba is, és ez már még egy olyan kannibálos film, már három olyan film, mind a ketten benne vannak, és de itt viszont nem a Rasimov a főszereplő, egy másik úriember, aki túléli ezt a repülős dolgot, azt az éjszakát, az a Rasimov is túléli, csak ugye külön válnak az útjaik, és az embert fogságba ejtik ezek a kannibálok, és ott hát elég megalázó dolgot művelnek vele. Kiközözik őt elsősorban, mesztelenre vetkőztetik, sőt még a péniszét el is kezdi fogdosni ennek az úriembernek. Eléggé egy megalázó dologban van ott része, például amikor ketrezvezelek, a gyerekek még le is pisilik őt, és ott eléggé megijed az egyik jelenetnél a főszereplőnk, amit meg is tudok érteni, hiszen berepül egy madárfajta, és a kannibálok ugye azt akarják, mint hogy tudna repülni ő is, és kikötözik egy ilyen furcsa dologhoz ezt a főszereplő urat, és elkezdik felhúzni kötélen, mint hogyha repülne ő is. És nagyon magasra felhúzzák. Én néztem is a filmben, hogy egy ilyen sima, ilyen 20-30 méterre felhúzhatták ezt az embert. És nem tudom, hogy a forgatás hogy zajlott, de elég kemény volt ezt így látni abban a gyönyörűen nagy hatalmas barlangban. Egyébként tényleg egy borzalmasan nagy barlangról van szó. És ott azt hitte, gondolom, maga a szereplő a filmben, tehát hogy maga, hogyha ott láttunk volna a filmet, hogy el fogják őt engedni, tud-e repülni valójában, szerencsére nem engedték el. De viszont továbbra is ugye fogságban van. És így után sikerül neki megszöknie Mimi Lai-nak köszönhetően. Hát én Mimi Lai tényleg egyébként a kannibál filmeknek az egyik ilyen tényleg királynője, úgymond, hiába nem ebbe folytatta a karrierét, nem is a filmezésben, ugye rendőrnő lett később.
erre ki is tértem az Eat the Live-nak a videójába, hogy ez is arról szól egyébként, hogy Mimi Lájjal ugye megmenekül ez a férfi, és ez a férfi ugye menekül a kanibálok elől, felvesz olyan rossz szokásokat, amik után meg lehet így kérdőjelezni, hogy ő is kanibállá változik. Gondolok én, hogy művel a Mimi Lájjal, ami nem túl szép, embertől meg is kóstolja, tehát áldozatát, hogy vannak ilyen dolgok, ugye, ami után egy kicsit így megkérdőjelezhető, hogy ő is azzá változik-e, amivé. Úgyhogy érdekes is kanibálfilmnek mondanám, elég szórakoztatónak, jobbnak tartom személy szerint, mint az Emmanuelt and the Last Cannibal című filmet, ez egy erősebb filmnek, szebb a fényképezése is, úgyhogy aki szereti ezt a zsánert, annak ezt a filmet én tudom ajánlani. Ami persze ilyen problémásnak mondható az ebben a filmben, mert mindenki tisztában vele, ezek az állatgyilkosságok, hogy is olyan krokodilat megölne például a kannibálok, ez beletartozik ebbe. Most mondanám, hogy szükséges rossz, igazából nem szükséges, de mégis beletették ezekbe a filmekbe. Amúgy szerintem van egy olyan érzésem, hogy van ez a cancel culture, ugye, hogy mindent ugye próbálnak eltörölni, hogy kitalálnak, hogy ez a rossz, az a rossz, az a rossz. Jó, én sértek egyet ezekkel az állatgyilkosságokkal, de ez lesz a végig, hogy ezek szerintem ez a kanibálos zsánert is próbálják majd eltüntetni mindörökre ezek az emberek. De egyébként tudom ajánlani ezt a filmet, ettől eltekintve az állatgyilkosságoktól. Iván Rasimov, Mimi Láj benne van, Deodato rendezte, szórakoztató. Kanibálos filmekben abszolút azt mondom, hogy szórakoztató. Úgyhogy összességében én mondtam volna a filmről, ha tetszett a videó, dobd rá egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, és a következő videóig is. Béke!